De amúgy Megnézem fullscreenbe, hogy úgy milyen. tudod, hogy mi lett volna, amúgy mi lenne a legjobb? Micsoda? Mindjárt mondom, csak egy pillanat, csak közben nézem a live-ot, keresem, de meg is jött. És akkor az lenne a legjobb, hogyha lehetne egy kicsit így hosszabb. Ezen gondolkoztam. Hosszabb? De lehet, hogy nem. De az a baj, hogy nem. Aha, ez úgy jó mondjuk. Jó, ez jól néz ki. Bocsi, jó lesz így. Semmit nem mondtam előtt. Az a baj, ha hosszabb lenne, akkor az már érdekesen néz neki. Jó lesz így mondjuk. De mi jó van. De akkor Ez meg olyan kicsit. túl nagy lenne az a felület, mert ugye most megcsináltam azt, hogy ne átlátszó legyen a Amúgy azon is gondolkoztam, hogy amúgy... Hiszen meg lehet úgy is csinálni, hogy elpusztítjuk azt a keretet, és csak úgy alakjuk átlátszóba. Ez volt az, igen, ez a... csak az azért van úgy, mert Ja, tényleg nem látszódik, el is felejtettem nem tényleg. látszódik a Fehérni. betűkön. Igen. Ezt én mondtam mondjuk, hogy pont. Én... Na, de most már a nevem pontosan ott van a izé mellett, nem bugol át sem erre. Az. Jól néz ki egyelőre. Az én is írok, várja. Chat teleszpem előtt általam. Én is írok erre, milyen mély, hogy Na várjál, nézzek egy olyat, hogy lehet olyan. És egy kis Fortnite Watching 2, érted? Ja, ez a mostani live, nem? Én meg Milán. Ja, nem az, hanem hogy ennek egy mini Fortnite előtt. Amúgy már nem is láttam a Starting Soon képernyőt egy ideje. Azért, mert itt nincs just chatting. Ez milyen ez? Thumbnails, azt be tudom állítani, hogy ne legyen. Change. Erre. Ez lesz a thumbnail. Keci. Így. Random shit. Igen. Tessék a start meg az end screen-et. De amúgy még várjál, nem az oda vicces, hogy még mindig nem jelezte azt, hogy feliratkoztam. Fogd meg a Milán nevét. Miért nem működik? Rasszista geci. Amúgy ezt én sem tudom. De szerintem ezt majd úgy fogom megcsinálni, hogy ezeket innen kitolom a picsába. És mondom, a Youtube-nak van ilyen beépített cucca, amik ilyen... ezt most nem fogom elolvasni. Rohadjál. Szerintem rá kell... Várjátok már, a csoportot nézzétek már meg, mert Tessék. csoportot nézzétek meg, mert Szilvi beküldött egy vodkát, hogy az jó lesz a holnapra. Kérdezik. Vodka? Persze, hogy jó lesz. De nézzétek meg, hogy milyen, mert nem royal. Nem jó. Csak a Royal. De hívjátok be neki, nem nekem mondjátok. Ez mi a faszom? Oh, Mi a szar? Ki hiszik ilyet? Vodka. Ez milyen ízű? Sima, de... Sima, semmi. Sima, de... Nem sima? Szar. Fajta. Mi nem? Nem.
Hát nem tudom, Milán kérdezett. Mondom, hogy Milán kérdeztél, mert válaszoltam. De ott az elején, hogy remélem jó lesz. És akkor nem Jó. jó. Amúgy vágva ennyire vehettem volna én is vodkát, mert az volt sima Royal vodka. Nem tudja, mi van. Nem, sok vagyok. YouTube, Igen. setup, stream element, Okés. Nem tudja, mi történik. hoztad, kezdtem vigyítni ezt. Igen. Ah, Fine. a kunguru. Should have seen this coming. We've only been talking about Eh. stream elements Megnézem a nonstop buzikat, for és... like pieces and all. You just go to Tudom. nordcast.com/alphagame. YouTube, This is amúgy where YouTube you live még set megy. your donation settings, even your chatbot, which you can name whatever you want. By the Live way, valahogy egyetlen azt, hogy we're gonna be ja, semmi nem megy focusing benne, on the értem. overlays, because this is where you set up all of your alerts and your text and overlays and widgets. All the stuff that makes your stream look professional. We're even going to Fekete go into some képernyő. cool custom stuff like the subtrain or the rotating widget that we Ja, have tényleg, on our bocsi. streams. So let's De click nemes on my Milán tényleg overlays mindig a and you can kurva see that mine szám. is a mess. Yours is probably blank because I have a tendency to Yes, build Milán new is ones good, and then Milán never is delete the good. old ones. What are you going to do? Let's just start Milán. fresh and create a blank overlay up here. First thing you're going to do is set your resolution to whatever the canvas in OBS is. So my canvas is 1080p. So I make an overlay that's 1080p. Easy peasy. We're going to name this our super cool. Amúgy, kérdezi. alerts. Cool. The way Stream Elements works is it gives you a blank canvas here for you to add all of your text and all of your widgets and all of your alerts and all the things onto it, and then you take this one browser source and slap it in OBS, which is super convenient, but someone moving from something like Streamlabs or something has never seen anything like this before. So let's add a widget to it, and we're gonna add an alert box. This is the first thing you're gonna wanna do. And here we go, just so you can see what this is doing. If I click on emulate and add a follower alert, hey, there's my follower alert. Where do I want to place this on the screen? Let's maybe throw it above my camera over here. Amúgy Just so you can akartam see én what is szó, this de nem did. bírok. Let's go ahead and throw this in OBS real quick. So if I click this copy overlay URL here, go into OBS, add a browser source. We're gonna call this SE Ilyen for Stream testből Elements. beszélsz? We're gonna make sure that Nem the maradtam width and tudod. the height is the same as what we set it to, which is 1080p or 1920 by 1080. Remember when we set it to 1080p earlier? And we're gonna make this our URL. Now you can see when we emulate a follower alert, well, nothing actually happens because you have to save it first. Let's save it. There we go. It's saved. Now when we emulate a follower alert, hey, look at that. We got a follower alert right up in the corner. Looks perfect. Look at this. We're on our way. Now let's say you want to change the follower alert Eloszták. to a different animation that you Ever got set on amúgy your volt desktop. szívű You szerint can click the little volt, gear csak here next to ellopták. follower alert, and it brings you to all the settings. You can set an image, Hallod? you can set it to a video if you have like a Én WebM hallok file, for minden. example. You can even go into all the text settings and change exactly where the text is placed, Csak mondom, the azt font, kell. and the color. Még mindig ott van All the things. All the things are in Nem, here. This is where we nem completely lesz, customize viszont our mennek follower alerts. lapiba. Then we can go into mennek here and oda kívül. customize our subscriber alerts. Igen, Blah, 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 biztos, blah. mert You get hogyha the nem, point. Couple pro akkor tips about alert boxes, by the way. Let's say you got Nem, your meg follower mondjuk alerts, a all your alerts kocsi, over here, but you most már want your tudnak sub már. alerts to do something Biztos, different. hogy mentek On benne, this azt side, mondta, hogy you hát can nem actually tudja, mondom. go into alerts, add another alert box. Engem And volt with a this one, kocsik, we're going to mentek. turn off Nem az. everything Akartam mondani egy except ötletet. subs. Hogyha And then nem we go mentek. back into our layers. We have Milyen our original ötletet alert mondjad, box here, hallgatom. and we're going to turn off subs. Hashtag, so this one on the right won't display subs. Nem mindegyik This hol one will vagyunk. only display subs. So now I can have a Valamit follower keresünk a alert on this külvárosban, side, és and random as soon as megállunk. that's done, És there's a Jó, subscriber nem alert mindegy. on the left side. Hallod, az eső, esküvős Another nem big pro tip, csinál. by the way. You'll probably notice we had to wait until the Majd follower holnap alert izé ended before we could play the sub alert. This eszünkbe happens a jut. lot. Majd when I érezzük raid holnap people más. más. and they get like 100 followers, and Öt then osztály jobb someone az, like drops nincs, bits nem and fogsz subs, izé but látni. because it has to get through the Jó. 100 follower alert first, it takes like 15 minutes to show the bits and the subs. What you can do is actually create two separate Amúgy mi lá? overlays. Let's save this. We can go back Hú, here, szépen create mondom. another overlay and make that Basznek. just Ja, subs semmi. or subs and Itt ő. bits or whatever.
So this one Hello, can play Baba. all of your Yeah, follower yeah. alerts, and the Valaki other jön velem one will play GTA-zni, your és subs mi? and bits, and they can actually mennék go at the same GTA-zni, csak time. This is nincsen actually why I cosplay. have my sub Amúgy alerts tényleg, on Alex, their own lettettem a overlay, 'cause I GTA-mat? want to make sure they Nem show sem. up GTA-t? the moment someone subscribes. Szerintem Okay, let's nem. add the next thing. Let's throw in some text if you want to show maybe your most Yeah. recent follower, your most recent donator, your most recent whatever. Yeah. Labels down here. Let's add in the most recent subscriber. You can see all these options too, by the way. Here's a list of your most recent subscribers. Here's your latest one. Here's your latest brand new sub, latest resub. They're all here. Let's just do the most recent one. And you notice, by the way, you don't have to use a separate app to do text. Like when you did, Streamlabs they has pop-up Stream effect, Labels. I think. Muxy had the Muxy ticker, where you had to have an app running in the background and then import that file into OBS. And you know that default OBS text. You know when someone's using Stream Labels. That's the ugliest font. In Stream Elements is all just done right in here in the browser. I feel like I should disclose, by the way, this video isn't sponsored by Stream Elements. They don't even know I'm making it. I just think very highly of their tools, and it's probably sounding sponsored. It's not. So now we have our most recent sub. Let's throw it right in the top middle here, maybe. We can change all the text settings right here. I'm pretty sure this accesses Google fonts, so you have just about any Google font you want to Mi? use. És nem úgy értem. We Ah, have igaz, always mindegy. used Passion 1, although Tényleg, mi? I'm starting to get a little sick of that one. It's a little bit too Akkor valamit bubbly for me. gondolkozom, And hogy úgy let's tesz a videóba, change this megjegyzem, Alex. so it says latest sub. Easy peasy. Now whenever someone subs, this will update to the most recent subscriber. És jön, még egyszer. Akkor nem mondd el, basszeg. This is also the place, by the way, where you can Mondom, előbb olyan fejet vágott a gyerek, akit nézel a videóban, mint hogyha gondolkozna. Anyád. Ja, mert hirtelen elkezdett gondolkozni. do a total sub count, just like that. Now we got our latest sub. We got total subs. The font is different, so it looks gross, but you get the point. Big pro tip for this, by the way. If you go to your own stream, take a screen grab of the stream itself, then you can import in static and custom here an image, and we're gonna upload that image that we just took. Here we go. So now we've got our stream as a template, and we can move stuff around knowing how it's gonna look on the stream. So let's shrink this down a little bit. There we go. Throw that right above the top there. And the final step of this is you go into the layers, you make it invisible, make sure you set it to the bottom so everything is layered on top of it, and now you kind of have this semi-transparent background of your stream so you can fit, like let's take these here. Let's take the latest sub, total subs, put it right below the camera there. And when I say this, you can see the text and the alerts show up over here. But the background template that we're using to shape everything doesn't. So now it's going to be really easy to organize all of your alerts and text over your stream because you know what it's going to look like when you're live. All right, let's set a follower goal. We're going to go to labels. We're going to go to followers goals, follower goal right there. Just to get it to match the aesthetic, we're going to go with a condensed version. We're going to make it white. Akkor most mi ingyenes akkor Epic Games-en? Azt mondta, hogy valami ingyenes. Mi? Most ezen a héten mi ingyenes Epic Let's Games-en? shrink this thing Amúgy. in. There we go. I think I beat my Doom goal. 64. Let's set the Mi? goal to Doom 200,000. 64 There we go. van az So ingyenes a it shrinks héten. off. Az én is azt mondom. Let's make that background color also white, but just like a slight gray. Ooh, that's Mert még nice. jövő héten lesz Fortnite-ban Yeah, I Doom like that a lot. Slayer. Now, another way you can do a goal, by the way, that's even easier. If you want something Doom super verse, simple, meg like let's take my Doom total 60. subscribers over here, Mi? right? 4-es, Let's go back elvileg to az that így van. text. Total subscribers. igen, ez We'll az. go to settings. Jó, megveszünk. Here, you can add slash 3000. Let's make it a little larger so we got some extra space over there. And now we've got a sub goal that we can go in and real quickly update whenever we want. And it's going to Az show up just felmondok, like that. One sziasztok. thing I've done is I've taken my charity donation goal and I've made it its Amúgy own milyen jó. overlay. And it's Alex, actually a vett pretty egy small csokilit, thing. It's vagy nem only, I think, csokilit. 200 pixels by 800 or something like that. And I create everything in here. You can see this is an image file, this is a text file, this is an actual donation tracker here with an extra slash that I've added in, and then here's the bar with all the text taken off of it. So now I've got a completely separate source in OBS Én leszek just az, with aki my donation goal, so oda I se can talál custom amúgy. move it wherever I Megjegyzem. want right in my preview window here. If you're looking to get really creative with a couple elements of your stream, making a separate Igen, igen, overlay igen. that you can control Pontosan. Én is individually így gondoltam. is a really cool way to do it. And the very last thing I want to mention with És hopefully not majd going amúgy kezded akkor letölteni majd a GTA 5-öt, mert hát így mi lesz veled? Ó, hogy már a notification között kijelzi azt, hogy Milán nem lesz subscriber.
kikapcsolom, mert nem akarok minden egyes izével terjedni. Mit akarok? Igen. Csinálj kéne egy új overlay-t. Ö, 1080p. Meg gondolkoztam rajta, hogy lehet saját overlay-t is csinálni. Igen, persze. Most azt csinálok. És akkor Igen, Baszki. annak nevezve. Igen, milyen könnyű lenne. igen. Elvileg ugyanezt hogy az lesz, meg ami itthon van. A sörök, és így ennyi. Igen, most elvileg ez. Hát én nem tudom, hogy ebben rá tudok hozni. Én nem tudom, így nem tudom. Mindjárt jövök. Szilvihoz, Szilveszterhoz, Alex is elvileg hoz valamit, mert vele nem tudom. Hozom valamit. Elvileg persze, hozza magát. Így igen. Magát azt mindenhova meg a nagy egóját. Azt mindenhova viszi. Nem baj, elveszi. Majd hozzáérek egy sör, a vállózónál. Húzd egyet ide hozzánk. Jó, na. Várjál már, csak meg kéne keresni, meg kéne tudakolni, hogy milyen image kéne oda. Ez valamilyen fasz izé. Vicces videó kéne. Valami Oda-hozzá. funny, short clips. Ez mi a bánat? Ja. Ez tetszik. Ja, várjál amúgy. Itt. Stream elements. Overlay gallery, alert. Igen, hello. Mit szólok?
Itt vagyok. Ne, jó, hogy te veled hozzám már valamit Hallod? magadon kívül, mondjad. Jó, Valami ital, hozom. sör, vodka, mit tudja még, amit találsz otthon. Bepakolod Hallod, társába, megjegyzem, amit találok itt. Tudod, mi van itt? Üres utánádoboz. Hallod? Megjegyzem, anyámék már nem isznak. Aha. Megjegyzem. Ez azt jelenti, hogy itthon Kistesónak van egy idő, söre, 0%-os söre. És az is voltál egy év a hűtő. Az meg. De amúgy talán beugrok majd boltba. Lehet, egy kicsit, nem kicsit, tehát valami, csak ott veszel egy royalt, azt tudod. Vagy egy Jack Daniels, amit Hallod? értel. De attól függ, hogy sikerül nekem. Jó van. Ez az, hogy anyámék elkezdték ezt a nem isznak dolgot egy ideje, és aztán nekem se szabad innom. Úgyhogy, ja, ezért amikor itthon vagyok, akkor nem tudok inni. Majd még kiderül, hogyha most vesznek, igen, mert hogy én nem megyek boltba, de ők majd vesznek, akkor beszélem velük, akkor bírok vinni, jó? Ennyi, aminek legtöbbet tehetek érted. Ha nem, akkor csak magamat viszem, sajnálom. De jó. Vagy várj, vihetek? Tudod, hogy mit? 0%-os sör kell. Anyám. Inkább nem akarat sem. Amúgy, várjunk, amúgy tudjátok mi a legnagyobb viccem? Hogy leszek kíváncsi, hogy egyetem még hogy érek oda nektek 3 órára. Miközben amúgy folyton programváltozás van mi nálunk. Mi a fasz, hogy? Mert hát elhozzuk Goldit, és kora reggel felkelünk, ha felbírok kelni, akkor igen. Úgyhogy elsőnek elmegyünk Goldért, 60-ba. Utána 60-ból visszahozzuk Goldit. Mert megyünk strandra is, ami nem hiszem, mert esni fog az eső, remélem. Ha nem megyünk, akkor pedig megyünk, mi a faszom annak a neve? Akkor én nem megyek, de hogy elmentek, utána megyünk máshova, azt hiszem Egerbe. De hogy én oda akkor nem fogok menni, hogyha úgy van. This is an actual donation Úgyhogy tracker ja, here elmedek ennyi. with an extra slash that Úgyhogy I've added majd in, and then kiderül, here's ja. the bar with all the text taken off of it. So now I've got a completely separate source in OBS just with my donation goal, so I can custom move it wherever I want. Még az sem right in biztos, my hogy amúgy preview végül meg window tudok here. If you're looking jelenni to get really volna. creative with a couple De azért elements on your megpróbálok. stream, making a separate overlay that you can Jó? control individually Jó. is a really cool Már way most, to hogy do it. esik And az the eső, very egy last kicsit thing I want to változtatnak mention, a with dolgokat. hopefully not going over 10 minutes, Ez I bet it's tök been jó. like 15. It is what it is. Megpróbálok Is amúgy that odaadni, Stream vagy max Elements has kések something adsz, here kisebb called a gondokat. custom Gondolom. widget Tök that is mindegy. essentially Képzeld, blank hogy right meg off the elérek, bat, hogy but vagy, it hogyha gives úgy van, you a mert most custom tudod, nem editor mennek here. oda, nem So if megyünk you're strandra, familiar akkor with programming, you can busszal write in alapban your vagy own HTML, lehet, hogy CSS, akkor and meg majd JavaScript. szélvék I kell don't még. actually know how to do Mhm. that. Valami However, majd kiderül. I've met a lot of people on the internet who do, and they made some De really hogy, cool várjál, stuff. For Alex, example, we've got our custom amúgy subtrain milyen widget, we've got csoki our ötletet, rotating ami feed widget. milyen This is csoki how ötlet. Sam and I have our custom HUDs Akkor az on our mi? streams. Azt They're szabad all just megkérdeznem. overlaid. Te a? Csoki likőr, csak nem teljesen csoki, hanem van benne csoki, meg így most meg nem mondom neked mi. Kettő ilyen dolognak a keveréke, és úgy. Tehát csoki likőr, mert volt belőle kávés, kapucsinós, meg ilyenek voltak. Mert ilyen sima, amiben csak csokoládé van, olyan nem volt. Azt nem tudtunk sem, egész árakszárason sehol nem volt, semmelyik cigiboltban, semmelyik italboltban sehol. És izét vettünk, csokis, meg talán mogyorós, de azt nem garantálom, hogy mogyorós, nem tudom. Mogyoró krémes, az mondjuk lehet. Fogalmam sincs, mert megnézem holnap. Valami. Be van baszva a hűtőbe, aztán jobban ideveztem. Van értem. Na. Megnéztem. Még egy dolgot. Na.
közben. Hogy állsz, Alex? Ki ez a Zuni. Azt nézem én is, hogy az ki a tököm. Na várja, hello. Hány feliratkozód van, te? Rasszista köcsög. Nem tudja a tököm. Nem sok. 9, azt hiszem. 9 feliratkozód van? 9 feliratkozód? Ja, hát legutóbb annyi volt. Na legyél rasszista. Hazudsz nekem a szemembe? 9 subscriber. Ott van. Mi nemes írt? Még mindig annyi? Mi mindig annyi? Akkor mi a fasz? Még mindig annyi, eddig is annyi volt. Hát, akkor mi a fasz az a... Ja, de a Steamben még mindig Milán nemes van. Az azért van, mert ezek ilyen próba cuccok voltak. Amikor csináltam az alertet. Ja, néztem, hogy ki ez a Dorella. Igen, az ilyen alap. Így. És akkor kell csinálni egy olyat alertot. Ha... Ezt nem lehet így valahogy átimportálni a izébe? Vagy csak simán copy. Így. Reload cucc, és akkor ott a tetején már nem lesz. De valamiért ott lesz. Ja, mert nem mentettem el. Ez nem kell. Save. Igen, save. Reload. És akkor start. Így. Nem akartam full screen-t, hogy nincs valami. Hallja? Kurva életben. So you probably downloaded OBS Studio and now you're wondering where the heck are all the... My favorite thing about them is that they option where you can find it. But once you've opened up OBS Studio, you're probably like, okay, well, I'm just going to go under my sources and add an alert box. Well, if you go and click the plus button, there is no alert box like there is in Streamlabs OBS, which means there's an extra step involved in how to get this stuff set up. So we're going to be using Stream Elements in order to get our alerts into OBS Studio. So now that we're on streamelements.com, I'll leave this linked in the description down below as well. Go and log in with your Twitch account, and once you've logged in with your Twitch account, you can see that we have this little bubble in the top right corner with our icon. So we're going to click Dashboard. And that's going to bring us to the Stream Elements dashboard. So this is where all of our information is going to be located. From here, we're going to go and click on the left-hand side where it says Streaming Tools, and then go to My Overlays. You're not going to have all of these, but if you do want to have some of these, I have more videos on the channel explaining how to set up the CaptaGen and basically all the other ones you guys see here. I'll leave a little card in the top right corner of the video where you can click on it. So from here, we're going to click New Overlay, and then now you have to decide, okay, well, what overlay resolution am I going to use? This is going to be the resolution that you're streaming at. If you don't know what you're streaming at, you're probably streaming at 1080p, but if you have no idea what the resolution you're streaming at is, I'll leave a card in the top right corner, which has a video
of me going over all the different settings in OBS that suit your computer and your internet speed. So check that video out, and then this will make more sense. But I know that I'm streaming at 1080p, and I believe that most people are streaming at 1080p, and if not this, probably 720p. So I'm going to click 1080p and click start. So here we need to go to the left-hand side, click on add widget, where your alert shows up on your the layout and everything else. But it'll make more sense if I just show you what it looks like. I'm just going to make sure that everything is saved. I'm going to click the save button in the top right corner, name this overlay called alerts, save that, click on the copy overlay URL button right here next to the preview button. We'll click that. It'll copy it to our clipboard. And now let me bring up OBS Studio at the same time. So I have OBS Studio on the right-hand side brought up, and then I have Stream Elements on the left-hand side, so you guys can kind of see what's going on here. So what we're going to do is we're going to go into OBS, and then now we're going to go into Sources. We're going to add a new source by clicking that plus button. We're going to go to Browser, and then we're going to name this Alerts. Click OK, and then you can see this URL category, or this little box right here. Delete this. And then if you're on Windows, press Control V, and that'll paste it into here. So we brought the URL from Stream Elements, and we posted it in here in OBS Studio. Now we need to change the width to 1920 and height to 1080 because we're streaming at 1080p. And then from here, just click OK. Now you can see that we have our little box linked to this, which you can't actually see until I do something. But let's remember to hit save because any changes that we make on stream Book. Like the avatar. Hogy állsz, Alex? Alertekkel látom, hogy ezt csinálod amúgy. Alerteket csinálom, igen. És most nézem, hogy kell berakni őket a streamre, hogy látszódjanak. Stream Elements are not going to be shown on here unless we click save. Let's just use a follower alert real quick. De We use can be test gondolom, hogy that. If you go down to this little button that nem says hiszem, hogy fogunk emulate használni with the valahogy bell, is a streamelést. click that, and now we can make a follower event pop up when we click this. So I'm going to click follower event, and let's see if it pops up in the top middle of our OBS screen. So let's go ahead and click it. So Around here? Anyádra jöttem. Jó, tehát ezt egy kicsit arrébb kell vinni. Így. In case you welcome to the Night Watch. Na, most van középen. Igen. This weekend. Hey. Shh. I know you feel honored to work for me.
Nem tudom, mit csinálsz amúgy. Az alerteket. Azt látom, csak az, hogy azon belül, hogy és azt csinálom, akkor mindenhol megjelenjen. Aha. Igen. Így. Plusz, hogy jó helyen jelenjen meg. Jó. Úgy fogom majd letesztelni, hogy majd lejátszod azt, hogy feliratkoztam? Várjál. Majd egy hangot kéne keresni. Egy olyan hangot kéne keresni, amilyen fasz a hang. Egyszerűen elkiabálja azt magába, hogy bazd meg, és így ez a feliratkozási hang. Tehát pont jó lenne. Mondom, itt. Thanks for watching stream ending. Szomorú. Mi akkor jöttem fel? De már kezdődik és ott következik, ja? Ennyi. Itt a szünet. Hát, Ö, Kéne valami... Most Robi kapna. De az aki a szar. Ki a faszom, én neked mióta követek ilyen?
is arról van szó. Láttam, hogy az édesúri youtuber, nem erről van szó, azt mondtam, 3 vagy valószínűleg vannak felőrei, vagy vannak Let me down. beszéltem, én úgy gondolom, és nem azt, hogy ők tehetnek mindenről, és lehet, hogy jobb dolognak belegondolni. Viszont valahogy Good impression. minden oldalon. Soha kimondtam. És ez minden oldalon van, szerintem. Én próbáltam mindig semlegességfájtjáról. Itt voltak, tudod, meg tudok nagyon elvágni. Megmondom, addig nem még nem érdekel, de meg I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like. helyzet. Tényleg, történnek minden. Megérti a helyzetet, én azt hiszem, hogy csak na, menjen az eset a büdös kurva elget, mert már elindult a szerver, és kell beszélnem pár dologból. Igazából. Következő balhéti idén múlva? Figyelj, esetet a még. Ja, egy káros napokban, nem élem, de ilyen jó, de a Csavis dolog is geci, hát a Csavis dolog az atya úristen geci, hát lehet azt, hogy 16 voltam, de ha égeti úszára vésed, de így csalakon helyen fasrokat, én 16 évesen hogy viseltem? Édes Isten, de hogy igen. Amúgy simán beletörténne valamikor. De amúgy ez is vicces. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this stuff so yummy, yeah. Tricking, when I buy the things I like. Dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. You know I like it. Yeah, everyone know what I mean. When it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, ez történt valójában a streamben. for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this stuff so yummy. Yeah. Tricking, when I buy the things I like. Ez biztos, hogy Dollars dropping on my ass tonight. én 5. színből 4 is erre jöttem. Jó, nem láttam volna, nem láttam. Kettő. De ezzel nem értesz egyet? Ezzel én nem választom felhasználni. Mert amire vannak kúpasztól. Hogy gettő van, van ilyen számolni valójában miattam, hogy ezek számok, csak úgy
És Zala engedte is pólóba! Zala, szerettem. Azért értem, de nem ez. Illetve azoknak mondanám, hogy esetleg egyébként. Nekem nyugodtan írva. Mindennek más nem. Egy oldalúak, Mondtál? Ja, semmit. Pont figyeltem. És a pont meghallottam, inkább mondjuk úgy. Vége a live-nak? Ja, lekapcsolom. Meg ezt is ráállítom más